Hello, sziasztok! Üdvözöllek egy új TechCAD műsorban. Ebben a műsorban a Golf 5-ösnek, egy 2005-ös Golf 5-ösnek a kijelzőjét fogjuk kicserélni, ugyanis tudjuk azt a hibát, hogy hidegen tökéletesen működik, majd mikor bemelegszik, akkor eltűnik a display, annyira elsötétedik, hogy semmi se látszik belőle. És akkor alig 30 km után ennyi látszik a kijelzőből. Na most ehhez rendeltünk egy displayt Kínából, egy utángyártottat, ami azt ígéri, hogy ezt a problémát megoldja nekünk. És megrendeltük, körülbelül 2 hónapot vártunk, mire megérkezett, és most itt az ideje, hogy leteszteljük, hogy tudja-e azt, amit ígért, vagy sem, és hogy megoldja-e a problémánkat. Mindenképp egy kicsit nehezített pálya most, hogy hideg van kint, -fokok vannak, ezért nehezebben melegszik be, később adódik meg a hiba, de hát kicsit többet autózunk, ezzel nincs gond. Így néz ki maga a display, ami megérkezett. Ha nem annyira jó hír, hogy egy kicsit görbe a doboz, úgyhogy valahol megüthették, de úgy tűnik, hogy a display nem sérült. Nagyon fontos az, hogy az autó legyen megállítva, a rádió legyen kikapcsolva, és teljesen legyen levéve kontaktból, amikor kivesszük az órákat, és ne tegyük vissza kontaktba az alatt, mi alatt az órák ki vannak véve, mert akkor előfordulhat, hogy utána nem ismeri fel és tanítani kell, vagy nem fog indulni az autó, mert abban van az indításgátló. Úgyhogy áramtalanítsuk a rendszert. Igazából nem nehéz kivenni, sőt, ezt a műanyagot kell finoman lehúzni, és ott bent van 2 csavar, azt kell kicsavarni, és utána, ha kivettük a csavarokat, akkor igazából csak megfogjuk az órát, és tiszta erőből kihúzzuk, ugyanis ennek a csatlakozója, ez így történik, hogy nincs kábel kötve, hanem oda direkt becsatlakozódik. Úgyhogy beviszem és megpróbálom kicserélni. Nem árt, hogyha hagyjuk egy pár percet melegedni a műanyagot, ugyanis ezeket kell egy kicsit felfeszíteni, és azután lehet szétszedni. Ez az én esetemben már megtörtént, úgyhogy szép lassan, elővigyázatosan. Megpróbálom szétszedni. És szét is jött. És ugye erről a displayről van itt szó. Ez az, ami
figurázik, ami elhalványodik. Úgyhogy most megpróbálunk ahhoz hozzáférni. Egyszer levesszük ezt a fóliát. Azután meg ezt a két kis műanyagot elhúzzuk, és elméletileg a displaynek ki kéne jönni. Így. És ez a csatlakozó, amit egyszerűen csak onnan kihúztam. Itt van az új kijelző. Amit jobb, hogyha egy ollóval vágjuk el a csomagolást. Ne szakítsuk, nehogy eltörjük, mert nagyon kis finom dologból készült. Be van ragasztva. Hasonlóképpen néz ki. Így kell betenni. Fontos, hogy ahogy kivettük, az érzékelők ott legyenek ezen is. Úgy tűnik a csomagolás szerint, mint hogyha fejjel lefele lenne, de hiába tennénk be fordítva, mert akkor nem érintkeznének a lábak, és úgy nem tudna működni. Behelyeztem a helyére. És nagyon finoman, mellette levő lyukon a csavarhúzó segítségével benyomtam a helyére, ugyanis kézzel nem lehet benyomni, csak megtalálni a helyét. És akkor előbb itt az alsó felét nyomjuk be. Talán most jött el az idő, hogy ezt a védőfóliát róla leszedjem. Így felül ennek a kis pucáknak az elhúzásával behelyezzük a helyére, nagyon finoman, és még egyszer megnézem, hogyha ez a helyén van. Tűnik, hogy igen. Úgyhogy jöhet vissza ez.
összepattintjuk. És mehet vissza az autóba, és jöhet egy hosszabb kör, egy tesztkör, hogy megnézzük, hogy helyre jött-e a problémánk, vagy nem. Gyerünk! Így bent van, és először is megpróbálom megindítani, lássuk, hogy mit világít, vagy hogy világít. Eddig tökéletesen világít, de ugye melegen, illetve hidegen mindig is megy. Úgyhogy most le is van nullázva a kilométer. Fogok menni egy olyan 15-20 kilométert, addig felmelegszik, és az alatt kiderül, hogy eltűnt vagy nem, illetve most az is látszik, hogy teljesen hideg a motor, hideg van az autóban is, és az, mikor felmegy 90 fokra és úgy még megyek, akkor ki fog derülni nagyon gyorsan, hogy helyre jött a problémánk, vagy nem. Nagyon izgulok. 8 km és 23 perccel később még tökéletesen mutat, de még megyek egy kört. ...26,5 fokra állítva 24,7 kilométert jártam vele. Tehát 49 percig ment, 26 fokos melegre állítva, 24 kilométert, majdnem 25 kilométert mentem vele, és a kijelző tökéletesen működik. Ezt azok, akik ezzel a problémával szenvednek, tudják, hogy ennyi idő alatt rég elhalványodott, úgyhogy semmi sem látszik rajta. Úgyhogy ez a termék bevált, akár meg tudjátok rendelni, beteszem a linket a leírásba, ahonnan én rendeltem, iratkozzatok fel, hogyha még nem vagytok, nyomjatok egy lájkot mindenféleképpen, akár meg is oszthatjátok a videót, hogyha valamelyik ismerősötöknek 5-ös Golfja van és ugyanezzel a problémával szenved, illetve nem csak 5-ös Golfhoz megoldás ez, hanem mindegyik olyan autóhoz, aminek ilyen a kijelzője. Van két kicsi, és nem egy nagy, hanem ez a két kicsi, azt hiszem, hogy Jettának van még, Turánnak talán ugyanez a kijelzője van, ezekhez talál is, úgyhogy találkozunk legközelebb, sziasztok!